Bodnár Imre főigazgató a felújított részleget mutatja Szabó Péter polgármesternek Pakson a Barátság úti orvosi rendelőben, ahol az elmúlt másfél évben komoly átalakítások történtek, így most már tiszta a kulturált körülmények között fogadhatják a betegeket. Először az emeleti rész, majd a gyermekrendelő újult meg, és komoly gépészeti átalakításon is átesett az épület. Ez a szakasz is, ahol most vagyunk, megújult. A gyermekrendelők felújítását követően az elmúlt esztendő második felében sikerült befejezni ezt a szakaszt is, a földszintnek ezt a szakaszát, közel 60 millió forintból. A beruházása a Paksi önkormányzat támogatásával valósult meg. Az emeleten kezdtük egy részleges felújítással, főképp a várókra kiterjedően egy-két rendelővel, majd a hőközponttal, utána a gyermekorvosi rendelőknek a komplett felújítás, ez a földszintnek közel a felét tette ki, és most következett a földszintnek a másik fele, ahol két rendelő található, az egyikben részleges, a másikban teljes felújítást végeztünk. Felújították a vizes blokkokat, a folyosót, kicserélték a nyílászárókat, hőszigeteltek rá. A fűtési rendszerben is történt korszerűsítés. Bejáratnál látható, hogy fotocellás ajtóra cseréltük, hogy érintésmentesen lehessen a mai fertőzésekkel teli világban bejönni a rendelőintézetbe, illetve a kiszolgáló részek is nagyon fontosak. Megújult az erősáramú rendszer, benne az épület erősáramú központja is, valamint a gyenge áramú hálózat. A világító testeket korszerű ledes fényforrásokra cserélték, melyek takarékosabbak is. Minden kiszolgáló helység is új köntöst kapott. Néhány felújítás még várat magára az emeleten, ahol nyílászárót kell cserélni és egy komplett rendelőt, valamint két kisebb helységet korszerűsíteni. A jövőben az épület külső felújítására is sor kerülhet.